Vatai Ferenc, 24. ének. Részletek. Négy sarkú, felező 12-es. Áldott magyar nemzet kevés maradékja, Régen Európának ki valál csillagja, Avagy ez világnak tüköres zászlója, Az jó tisztességes hírnek kívánója. Szolgálatom néked örökké ajánlom, Ne bánd néhány versöm, hogy te néked mondom, édes nemzetségöm, mert romlásod szánom, siratom, szerencsét, hogy semmit nem látom. Régi hatalmadat, mert hogyha gondolom, viszont nagy romlásod eszemben forgatom. Múlt száz esztendő közt kárittul irtózom, s jövendőtül kétször inkább iszonyozom. Minden fegyverettül, mert abban fosztatál, idegen nemzetnek oltalmára jutál. Szép lakóföldettül és abban elvalál, hogy az ruhában csak alig maradhatál. Nándor fehérvár ki fő fegyvered vala, Aranyos pajzsod nyakadból kihulla. Az mohácsi mezőn kezed megcsonkula, Fegyverderék rólad budával eszfoszla. Sisakod esztergom és fehérvár vala, Több szép végházakkal az fejedből hulla. Bajvívó szép kopját tömösvárral romla, Hogy pogány kezében ez néhány végszálla. Pallosod sziget vár, és az gyula vala, Mely egyszer mint tűled eltulajdonula. Szabjád már kezedben, az kifénylik vala, Eger és kanizsa minap még elcsúsza. Hatszáz esztendeig ezek mind levének, Ezer és ötszáz túl fogva megesének. Már hetedik százban az még történhetnek, Nagy Isten kezétül s hatalmától függnek. Már csak jó nádasdi Ferenc közted vala, kinek ifjúságtól fogva míg fennvala, vitéz híres neve minden korombala, újjal senki nem mutathat vala. De íme az kegyes és hatalmas Isten, kinek hatalmában vagyon és áll minden. Minap ez világból kivéve ne éljen, több bút és életben immár ne szenvedjen. Nincs sem Ázsiában, sem az Afrikában egész Európában, sőt mind ez világban, mely nemzetség volna nagyobb nyomorgásban, s mostan, mint te, környül ilyen zűrzavarban. Mert az, hol az török nyáron nem pusztíthat, télen hadakozó azt semmi juttat, olasz, német, francúz, fenekel, fölforgat, azt csodálom szádban marad is az falat. De édes nemzetség, kérlek fogad szómat ne nézd az én gyarló tudatlanságomat, hanem tanácsomban jó igazságomat, s bizonyal megláthat jövendő hasznodat. Alázzad meg magad, s jobbítsd életedet, és kövesd meg szépen azt te istenedet. Vedd eszedben magad, utáld bűneidet, s hozzád tér az Isten, ha látja tértedet. Íme szép úrfiak lám közötted nőnek, őszi tavasziak majdan felcsördülnek egyszer ennyin alig közted nem lelettek, Isten ígéiben csak neveltessenek. Némelyik olyan lesz, mint egy kinizsipál, bátran, mint bátori István némely feláll, s ki jó hunyadiként ellenségre talál, mint az éjóroszlán prédát úgy haigál. Túri György helyett is más nevelkedhetik, ki tudja, annál is jobb találtathatik, mert ez ilyen jószág Istentől adatik, az ő benne bízó meg nem fogyatkozik. Így cselekedhetik az fölséges Isten, ha szívében hazát söpör neki minden. Életet jobbítván és fejet hajt szépen, hazánkban bészállott, bennünk is még enten. Isten nevelt kérlek az ifjú urakat, hogy követhessék mind ő vitéz atyokat, kiknek még felnőnek ő tutorságokat, Battyányi Sturzónak adom oltalmokat. 1604-ben írám ez néhány szókat.